Sziasztok! Ma egy komoly témáról lesz szó. Nem hiszem, hogy bárki felelősségre lenne vonható a szülei, nagyszülei vagy bármelyik ősének a tettéért. Ma azonban augusztus 16-án van a napja annak, hogy szembenézzünk olyan dolgokkal, ami sokunknak valószínűleg kényelmetlen lehet. Itt van például ez a növény. Látszólag egy békés teremtés, de vajon felhánytorgathatjuk-e neki azt, hogy az ősei lelkén milliók, milliárdok élete szárad? És egyáltalán kik vagyunk mi, hogy ítéletet hozzunk fölötte, amikor mi magunk is szinkosai vagyunk ennek a folyamatnak. Mi több, valahol az ősei, a mi őseink is. Több mint 3 milliárd évvel ezelőtt jelentek meg azok az élőlények a Földön, amelyek fotoszintézis során oxigént tudtak termelni, és bár ezt az oxigént eleinte az óceánok vize, illetve a kőzetek még meg tudták kötni, idővel elkerülhetetlen volt a légköri oxigén feldúsulása. Ezzel pedig megpecsételődött a sorsa azoknak a lényeknek, amelyek csak anaerob körülmények között tudtak létezni. Ezzel pedig 2,45 milliárd évvel ezelőtt bekövetkezett a földtörténet legnagyobb kihalási hulláma, a nagy oxigenizációs esemény. Tavaly óta világszerte minden évben az oxigén rendszámára és atomtömegére utalva 8. hó 16-án egy hatalmas levegővétellel emlékezünk meg azokra, akik őseink tevékenysége miatt ezt ma már nem tehetik meg. Oké, tavaly én hoztam létre Facebookon a nagy oxigenizációs eseményt, amire csatlakoztak magyar, portugál és angol ismerőseim, meg az ő ismerőseik, meg ahol osztottuk ezt az egészet, szóval tényleg egy világméretű dologról van szó. Na jó, annyira nem. Minden esetre az idén arra gondoltam, hogy még tovább vinném ezt az eseményt, de annyira el voltam havazva, meg kiment a fejemből, hogy egész ideig nem tudtam vele foglalkozni, viszont írjátok meg kommentben, hogy jövőre, és ezt most már becsú meg fogom csinálni, mivel emlékezzünk meg a nagy oxigenizációs eseményről. Addig is marad egy mély lélegzet, iratkozzatok fel a csatornára, sziasztok!